1954 óta folyik vendéglátó tanulók képzése Szekszárdon. Először vendéglátóipari iskolaként, majd Hudani Mátyás szakközépiskolaként működött. Ezt követően 2008-tól a Szent László szakképzőiskola keretében, jelenleg pedig a Tolna megyei szakképzési centrum iskolájaként. 2016. novemberétől a Szent István téri épületben várt minden tanulivágyót, majd szükségszerű átépítés után 2022. júliusától újra a régi új épületben működött az iskola. 2022. júliusa nem csak új épületet, de új vezetőt is jelentett az iskola életében, amikor Bacher Erika vette át a stafétát. Ő a diploma megszerzése után szinte azonnal a versenyszférában kezdett dolgozni, de az oktatás mindig is jelen volt az életében. A pedagógus pályára való visszatérése előtti években egy borászatban eltöltött 6 év alatt a vendéglátás és a turizmus is közel került a szívéhez. Hogy derült ki az ön számára, hogy vezetnie kell majd ezt az új alakult intézményt? Több összetevős volt a dolog, családi megbeszélés útján is, illetve úgy éreztem, mivel általános igazgatóhelyettesként működtem 2 éve, hogy ez a kihívás nekem való. Mi vonzott? A csapat. Igazából azt gondolom, hogy nem csak a környezet számít, a környezet nagyon fontos, de nem csak a környezet számít, hanem az számít, hogy milyen csapattal vagyunk körülvéve, és ezt hogy tudjuk alakítani, és én ebben a csapatban jó potenciát láttam. Meg volt egyfajta bizalom is, tehát bíztatták, hogy legyen igazgató? Igen, kaptam bíztatást is. Jól esett. Hogyne, simogatja az ember lelkét. Voltak előre elképzelései arra, hogy merre viszi az iskolát? Természetesen elképzelések nélkül nehéz egy ilyen pályázatot beadni. Én azt gondolom, hogy felkészültnek kell lenni ahhoz, hogy valaki belemerjen vágni ebbe. Nem egyik napról a másikra történik, de a döntés maga hirtelen született, az is igaz. Mi kellett ahhoz, hogy igent mondjon? Mármint, hogy pályázzak, igaz? Hát a pályázat benyújtásához nagyon nagy szükség volt az imént említett támogatásokra. Kollegiális és családi részről is. Egyrészt emberileg is meg kell felelni egy ilyen pozícióban, másrészt pedig szakmailag is széles látókörrel kell rendelkezni. Érezte magában az erőt? Hullámzóan, igen. Volt olyan, amikor nagyon nagy erőbedobással indultam, és azt gondoltam, hogy ez nekem való is. Nekem kell vállalni ebben részt. De olyan is volt, amikor hullámvölgyek voltak, szerintem nincs olyan ember, akinél ilyenek ne lennének. Ez időben mikor történt? Az építkezést megelőzően, vagy már az építkezés folyamata közben? Az építkezés nagyon hosszú ideig tartott. Tehát azt én bevallom, hogy eszembe se jutott, hogy ebben a pozícióban gondolkodjam. A vége felé inkább azt mondom. Nézte kívülről az új iskolát, miközben épült? Voltak elképzelései, hogy vajon hogy fog ez majd kinézni? Ha nem is kívülről, de a terveket sokszor, és nagyon sokszor elképzeltem, hogy milyen is lehet majd belülről az épület. Igen, természetesen. Milyen volt a régi iskola? Itt a Hunyadi utcában? Hát, ha finoman akarom mondani, akkor egy kicsit lelakott volt épületileg, de megtelt élettel. És pont azt, ami az iskola bemutató kisfilmünkben az egyik tanulónk fogalmazta meg, hogy családias a hangulat a VIP-ben. Azt gondolom, hogy ismételni tudom csak magam, hogy sokat számít valóban az épület és a környezet, de az ember, akik megtöltik ezt az épületet és adják a környezetnek a beltartalmát, nagyon fontosak. A humán erőforrásra és a tanulói összetételre mindig is nagyon oda kell figyelni. Hogy került közel a vendéglátáshoz? A vendéglátáshoz tulajdonképpen már előtte borászaton keresztül volt közöm. Az előző munkahelyemmel egy olasz márkinak a magyarországi birtokán dolgoztam, és a borászatban 6 évig kereskedelem, marketinggel foglalkoztam. És vendéglátással természetesen, hiszen a borkóstolók is hozzátartoztak a profilunkhoz, és nagyon sokat fogadtam vendégeket, és talán ez volt a legközelebbi kapcsolatom a vendéglátással. És utána egy családi esemény vagy indítatás kapcsán kerültem el ebből a versenyszférából a közszférába, mint oktató. Nagyon más világ?
Az elején nagyon más volt, de nagyon sok párhuzam van, és nagyon sokat lehet hasznosítani a versenyszférából, amit ebben a pozícióban, vagy akár oktatóként is. Miért gondolja valaki azt, hogy a versenyszférából el kell jönni és megtanítani a jövő szakmai generációját? Mi inspirálja az embert erre? Akiben van szakmai elhivatottság, azt érzi, illetve nekem az élethelyzetem volt olyan, hogy el kellett jönnöm abból a munkából, viszont azt is hozzá kell tenni, hogy valahol ez mindig motoszkált bennem, hiszen amikor az egyetemen végeztem, a csoportomból én voltam az egyetlen, aki azt mondta, hogy én biztos, hogy oktatni, tanítani fogok, mert annyira jól éreztem magam a gyakorló tanításaim, az áró tanításom során, és olyan megerősítéseket kaptam a szakvezetőmtől, a tanulóktól, hogy azt mondtam, hogy egészen biztosan pedagógus leszek egész életemben. És ehhez képest néhány hónappal később a nyelvtudás kapcsán kaptam egy ajánlatot a versenyszférából, és elhelyezkedtem a versenyszférában. De a tanítás nem állt messze tőlem, abban az időben sem. Van egy sportoktatói végzettségem, és folyamatosan gyermekeket, illetve felnőtteket oktattam. Szóval ez egy ilyen önbeteljesítő jóslat volt? Hogy... Valahogy igen, valahol mindig bennem volt. Mit tart ebben a szakmában a legfontosabban megtanítandónak? A szakma mellett az emberséget. Ahhoz, hogy jó szakember legyen valaki, ahhoz olyan attitűdökkel, olyan készségekkel kell rendelkezzen, amivel a turizmus vendéglátásban, mert ugye a mi iskolánk tiszta profilú iskola, tehát az ágazat a turizmus vendéglátás, amivel foglalkozunk. Itt egy olyan szemléletnek és egy olyan viselkedésmódnak, egy olyan megjelenésnek kell lenni, ami ebben az ágazatban egy minimum elvár. Nagyon fontos az oktatás rendszerében, hogy tegyék a hangsúlyt? Fontos, igen, fontos mindenképpen. Ismétlem, hogy szakmai vonal fontos, emberségvonal fontos, mind a kettő nagyon. Mennyiben változott az iskola profilja az évek alatt? Vagy hogy alakult ez át? Mert a régen, vagy az iskola eredeti formájában csak a vendéglátás volt. Mert mikor jött el az a pillanat, amikor a turizmust be kellett emelni, mert ötszorosan összefügg? Tulajdonképpen nem az iskola emelte be a turizmust, hanem 2020-ban váltás történt a szakképzési törvény ágazatok területén, másfajta felosztásra került sor, és a vendéglátóiparhoz került a turizmus, ami előtte a kereskedelemhez tartozott. Tulajdonképpen ez az ágazat bővült ki, és így lehetett az, hogy a szakács, cukrász és pincértanulók mellett turisztikai szakembereket is képezünk ebben az ágazatban. Hogy látja a szakma változását? Tehát, hogy a vendéglátás időnként fölkapott, időnként meg elengedett szakma lett a továbbtanulni vágyók körében? A továbbtanulni vágyók körében lehetséges, de ugye mi a piacra termelünk, hogy így mondjam. Tehát szeretnénk kielégíteni a piac igényeit, és a piacon mindig van szükség jó vendéglátó szakemberekre, jó turisztikai szakemberekre. Követjük a piac változásait, és a visszajelzések alapján képezzük a szakembereket. Ez azt jelenti, hogy az oktatási programot is módosítani kell bizonyos elvárásoknak megfelelően? Minőségileg is mindenképpen, de mennyiségileg is igen. Tehát olyan osztályokat, olyan képzéseket indítunk, aminek várhatóan, mire a képzés végezte, eljön, addigra ezekre a szakemberekre szükség lesz a környezetünkben, elsősorban a mi régiónkban, de természetesen a turizmus vendéglátás nem egy szűk környezetet ölel föl, így aztán termelhetünk szakembereket úgymond országosan és akár külföldi igények szerint is. Hol van az iskola helye a többi vendéglátó iskola között? Tehát hogy gondolom egy jó visszajelzés mondjuk egy versenyen való sikeres szereplés. Így van, ezt erősítenünk kell, ezt is bevallom. Egyre több országos versenyen szeretnénk részt venni, és az idei évben is már sor kerül ilyenre. Az elődöntőjét már meg is tartottuk. Dél-Dunántúli régióban sor került egy vendéglátó szakembereknek írt országos verseny elődöntőjére, ahol iskolánk szerencsére tovább jutott, szerencsére vagy a szakmai tudásnak köszönhetően és felkészültségnek köszönhetően tovább jutott, így márciusban az országos döntőn részt vehet, 7 csapattal
az egész ország területéről. Ez egyfajta visszajelzés arra, hogy jó irányba mennek? Igen, és ez az ilyen visszajelzésekre mindenképpen figyelnünk kell, és ebbe az irányba kell elmozdulnunk. Mi a képzési rendszerben az, amire nagyon oda kell figyelni? Tehát mi az, minek kell megfelelni ma egy jó vendéglátóipari szakembernek? A képzés során, és ez is visszatérek a 2020-as változásra, a képzés során úgynevezett projektekben gondolkodunk, ami ugye a vendéglátás turizmustól egyáltalán nem áll messze, sőt, ha belegondolunk, hogy egy konyhán, egy cukrászműhelyben, egy vendégtérben együtt kell dolgozzon egy csapat, és együtt kell a célért küzdeniük. A projekt munka, a projektoktatás nem idegen ettől a területtől, és ez 2020 óta folyamatosan épül be az oktatásba, nem csak a szakmaiba, a közismereti oktatásba is. És ezeknek a projekteknek van egy kimenete, és ennek a kimenetnek kell megfeleljünk, mint vendéglátó szakemberek, mint turisztikai szakembereknek. Mennyire lehet modernizálni egy olyan szakmát, aminek évszázados hagyományai vannak? Attól függetlenül, hogy a hagyományokat megtartjuk, az innováció nem áll messze ettől a szakmától sem. Folyamatosan kell fejlődni. Oktatóink is fejlődnek továbbképzéseken, iskolákba iratkoznak be, hogy mi a legmodernebb szakmai tudást szívják magukba és tudják átadni a tanulóknak. Így aztán mi is megfelelünk azoknak a követelményeknek, amely a hagyomány mellett az innovációt is figyelembe veszi. Lehet egy konyhán innoválni? Vagy hogy lehet? Technikailag biztosan, mert úgy modernizálódnak az eszközök. Igen, az eszközök modernizálódnak, az eljárások is, és az oktatás is. A mai fiatalokat már nem lehet a katedrás módszerrel tanítani, az előadó módszerrel. Tehát kevés az, hogy kiállunk és előadjuk, hogy milyen tudást kell beszívniuk magukba. Ehhez megvannak a pedagógiai módszerek, amelyek folyamatosan fejlődnek szintén, és ezt a mi kollégáink alkalmazzák. Arra gondoltam, hogy mondjuk a táplálkozás területén egy csomó innováció van, vagy egy csomó változás van. Tehát másféle volt a konyha 50 évvel ezelőtt, és egészen más az elvárás egy konyhával szemben ma. Ezzel mennyire tudnak lépést tartani? Szakmailag mindenképpen fejlődik az iskola és az oktatói testület is, a szakmai oktatók is, és ha csak abba gondolunk bele, hogy milyen kurzusokat, milyen tanfolyamokat tartunk, vagy hogyan építjük fel a tananyagot, akkor én azt gondolom, hogy lépést tartunk ezekkel a követelményekkel. Ha akár egy mentes táplálkozásban gondolkodunk, vagy egy bombonkészítő tanfolyamban, mindkettő egy jó példája annak, hogy a mai trendeknek és elvárásoknak meg tudunk felelni. Izgalmas hely egy konyha? Mindenképpen izgalmas, igen. Főleg nekem, aki nem szakmabeli. Sokat tanult? Rengeteget. Már, hogy magánember, tehát, hogy lejár néha a konyhába kicsit tanulgatni? Tilos a belépés a konyhába. Nem igaz, tilos a belépés. Nem, de igen, folyamatosan kérdezek a szakoktatóktól, és kapok válaszokat szerencsére, amit be tudok építeni a saját konyhámnak a művészetébe is. Az innen kikerülő gyerekeknek mi a következő lehetőségük? És mi a tapasztalat arról, hogy ők mit választanak? Elmennek dolgozni, vagy inkább tovább tanulnak? Több lehetőség van. Ugyanis akik a szakképzőben 3 év alatt végeznek, számukra még mindig nyitott a lehetőség, hogy szerezzenek érettségit is. Eddig nappalin szerezhettek, ezentúl estén szerezhetnek érettségit még a szakma után, vagy akár egy második szakmára is beiratkozhatnak. Szintén akár nappali, akár felnőtt oktatásban. Akik technikusként végeznek, nekik már ugye ott van a technikusi oklevél a kezükbe, illetve érettségiük is van. Ők is akár másodszakmát választhatnak nálunk, vagy pedig felkészíthetjük őket felsőoktatási felvételi eljárásban a részvételre, tehát akár a felsőoktatásban is folytathatják tanulmányaikat. Mennyit ér majd technikus vizsga a szakmában? A vendéglátó szakmában változó. Vannak olyan vendéglátó helyek, akik kifejezetten a 3 éves szakmásokat keresik, és azt gondolják, hogy nem feltétlenül van szükségük technikusi végzettségre.
Nagyon sokan azonban előre gondolkodnak, és szeretnék kinevelni a jövő vezetőit. És az nem baj, hogyha van egy technikusi végzettsége, egy érettségie, bármikor beiratkozhat felsőoktatásra, és általában aki a technikusi pályát választja, és egy picit magasabb szinten végzi el a vendéglátóipari ismereteket, nekik nagyobb esélyük van arra, hogy középvezetők legyenek, és később felsővezetői szintre is beilleszkedjenek. Elsősorban a konyháknak képeznek, vagy a szállodaipar is ebben a körbe beletartozik? Nagyon köszönöm, hogy ezt megkérdezte, mert a szívügyem a szállodaipar, és nagyon szeretnénk jó szakembereket képezni a szállodaiparba is. Nyelvtudással rendelkező, nyitott szakembereket, akik még a helyi adottságok megtanulásával is kiváló szakemberekké válhatnak. Egy picit menjünk a turizmusra. Mindenféle koncepciók készültek már arra, hogy hogy lehetne a térség turizmusát fejleszteni. Ebben megkérdezik, vagy kikérik az önök véleményét, vagy önök mennek, hogy nekünk van ötletünk? Mi örülünk, ha bekapcsolódhatunk a rendszerbe. Én még nagyon friss vagyok ebben, bevallom őszintén, hogy nincsenek még azok a kialakult kapcsolataim, amivel ezt egy kicsit befolyásolni tudnám. De a szállodaipar és a turizmus mindig is az az ágazat lesz, ami a szívügyem, és szeretnék ebben is tovább lépni, így van. Megvannak azok a szálak, ahol lennének ötletei? A borászatban gondolom, igen. A borászatban mindenképpen, a falusi vendéglátás, falusi turizmus területén is. Oda is be tudunk kapcsolódni, vannak olyan programkövetelményes képzések, amelyek során kiváló falusi vendéglátó szakembereket tudunk képezni, és mindenképpen emelni a térség színvonalát is. Ez egy időben felkapott vállalkozási forma volt. Én nem tudom, hogy ez most hol tart, de hogy azt azért látom, hogy sokan visszaadták ezt a vállalkozást. Szóval él még a falusi turizmus, vagy megvan ennek a vonzereje? Él még a falusi turizmus, viszont volt egy olyan időszak, amikor ez pont nem volt kedvező a világhelyzet erre az ágazatra. Én azt gondolom, hogy van benne potenciál, van benne lehetőség. Jól kell csinálni, jó szakembereket kell képezni, és nem csak a házias vendéglátásra koncentrálni, de a marketing részét is nagyon jól kell fejleszteni, hogy bevonza az embereket. Mert hogy az történik, hogy valaki gondol egyet otthon, van egy szép nagy házam, és abban fogadok három vendéget, az már nem igazán az európai szint, azt gondolom. Igen, és azokat a jó ötlettel, gondolatokkal rendelkező vállalkozókedvű embereket várjuk a képzésbe, akiknek kell a szakmai támogatás, mert ezekkel a képzésekkel mindenképpen jó szakemberré válhatnak. Mit vár el a piac ma egy európai szintű falusi turizmust végző vállalkozótól? A szaktudást mindenképpen. Tehát, hogyha valaki vendéget fogad, a vendégszereteten túl neki meg kell felelni a higiéniai követelményeknek, a vendéglátóhelyen esetleg idegen nyelven is beszéljenek, olyan elérhetőségeket, olyan kapcsolatrendszert építsenek ki, amivel nem csak a szűk környezetben esetleg kitekintve is tudnak programokat szervezni. Tulajdonképpen egy jó szervezőnek kell lenni. Mert ugye azt gondolom, hogy a vendég számára egy európai ellátást kíván egy kis falu kellős közepén is, mert egyébként minek jönne ide? Igen, kényelmesek a vendégek, és szeretnék azt a kényelmet mindenhol elérni, amihez ők hozzászoktak, és ezt biztosítani kell egy falusi vendéglátóhelyen is, igen. Picit jöjjünk vissza az iskolába. Milyen elképzelései vannak a jövőre? A jövőre vonatkozóan az iskolában számos olyan program elindult, vagy elindul, amellyel egy picit tudunk az irányokon változtatni. Egy kicsit jobban a szállodaipar felé, egy kicsit jobban a turizmus felé koncentrálni, egy kicsit jobban a technikusi pályára koncentrálni, illetve van egy szakképzést előkészítő évfolyamunk, az úgynevezett pályaorientációs évfolyam. Ez is egy nagy lehetőség azoknak a továbbtanulóknak, akik még nem tudják eldönteni, hogy merre szeretnének tovább tanulni. Kell modernizálni ezt a képzést? Vagy új utakat nyitni? Vagy a mostani szerkezet az megfelel annak, amit az előbb mondta, hogy amit a piac kíván?
Ez még csak most alakult ki, tehát 2 éve vagyunk ebben a rendszerben. Még úgymond bedolgoztuk magunkat ebbe a folyamatba. Most lesznek azok a vizsgák, azok az interaktív vizsgák először, amelyek még egy picit túlmodernek a tanulóink számára, és erre nyilván fel kell őket készítenünk. Tehát az oktatóinknak is változtatni kellett a szemléletmódon is, a kimeneti követelményekre kell készíteni a tanulókat, és ezzel azt gondolom semmi probléma, nyitottak vagyunk az új rendszerre, az új vizsgákat is úgy gondolom, hogy sikeresen fogjuk venni. Változik. Jövő ilyenkor mikor lenne elégedett? Jövő ilyenkor már eltelik egy tanév, és megtapasztalok egy teljes tanévet vezetőként az iskolában. Én azt szeretném, hogyha le tudnám szűrni azokat a következtetéseket, azokat a véleményeket be tudnám integrálni a munkámba, amelyeket ezen a tanév során összeszedek, és örülnék neki, hogyha rutinosabban és egy jó hangulatban kezdenénk a következő tanévet. Hát ehhez kívánok jó munkát. Köszönöm szépen, hogy vendégül látott minket. Kedves nézőink, köszönöm a figyelmet. Viszontlátásra!